köszönöm szépen a kedves szavakat, a technikai segítséget. Valamiért az én előadásom eltűnt a gépről, de megoldjuk pillanatokon belül. Az előző előadásokhoz képest kicsit szeretnék belemenni egy konkrét kutatásba, amely a Veszprémi Laszkó Dezső Múzeum és a Fekete Sereg Ifjúsági Egyesület közös projektjeként valósul meg, de valójában mégis szeretnék az előzőekhez annyiban kapcsolódni, hogy a közösségi kutatás a nyitott, vagy éppenséggel látványásatás, ki hogyan nevezi, valójában nálunk is működik, mint módszertan. Egy kicsit valójában a pálos kutatásokhoz jelenleg ez úgy kapcsolódik, hogy ez a kutatási projekt, amely most már 3 éve megy, ez valójában Kinizsi Pál földi maradványait célozta meg. Nyilván ez egy nagyon-nagyon távlati cél. Cserébe viszont az intézmény számára nagyon sok lehetőséget biztosít Nagyvázsony településen való kutatásokhoz. Így a jelen előadást, ez gyakorlatilag a jelenlegi zajló hétfőn indult ásatásnak az előzményeire szeretné rámutatni, illetve a legújabb, konkrétan tegnapi eredményekre is fókuszálunk egy kicsit, és 25-éig tart az idei ásatás, tehát holnap reggel ismét játszóruhába folytatom a feltárásnak a vezetését. Nagyvázsony, ugye a mai Veszprém vármegye közepén, a középkori Veszprém vármegyének a legszélén helyezkedik el. Ugye a Szent Mihály kolostorról beszélünk, amely valójában csak egy késő középkori alapítás, Kinizsi Pálhoz köthető, viszont az eredeti, a területe, csak úgy, mint nagyon sok más pálos kolostor esetében, egy korábbi előzményt is maga alatt rejt. Ennek a sírjait tárta fel Éri István 1959-ben. Itt egy középkori temető helyezkedik el. Ugye a település az a Tapolcát Veszprémmel összekötő főútvonal mentén található ma. Ugye középkori viszonylatban ez sokkal nagyobb léptékben, igazából Buda és Itáliát összekötő főútvonal. Ugye, hogyha itt megnézzük a Glaser féle rekonstrukcióban, akkor jól látszik, a főútvonalak találkozásánál fekszik, és igazából 3 megyeszékhely, ugye Vasvár, Zalavár és Veszprém, mert összekötő főútvonal keresztmetszetében található Nagyvázsony. Maga a település az jól láthatóan 18-19. Században egy ilyen kicsit városias jellegű hangulatú településképet vagy szerkezetet mutat. Ez részben az áthaladó főútvonalnak is betudható. Ugye a 18-19. Században még a postaút is a középkori főútvonal nyomvonalán haladt, ugye, mely áthaladt a településen, ma ugye Pula felé északról kerüli, és a kis ficak pedig ugye a várhoz közelít. Ugye a Szent Mihály kolostor pedig a településnek a nyugati oldalán található, illetve annak a maradványai manapság. A településről még annyit, hogy a birtoklás történet tekintetében fontos, illetve hogy a kolostort hova tudjuk lokalizálni, fontos azt elmondani, hogy gyakorlatilag egy klasszikus középkori történettel állunk szembe. Van egy relatíve ismeretlen vázsonyi nemzetség, akiről nem sok mindent tudunk. A Vezsenyi családról már annál többet, ők már az Árpád-kort követő időszaktól adatolhatóan jelen vannak, és ugye ennek a családnak a kihalásával kerül Kinizsi Pálhoz a birtok. Ő az, aki gyakorlatilag felvirágoztatja a települést. Én mit szoktam mondani, hogy a korszakban Vázsony egy ilyen klasszikus poros kis település, amiből aztán Kinizsi Pál a főúr gyakorlatilag a semmiből egy mezővárost kreál, és eszméletlen mennyiségű pénzt tol a településbe. És gyakorlatilag Kinizsi Pál, aki Temesi Ispánként és a délvidék
kapitányaként gyakorlatilag nem is tartózkodik a településen, az ő felesége, Magyar Benigna az, aki igazából itt a napi ügyeket intézi és vezeti, és ugye az ő második férje lesz majd a Horvát Márk, akinek a leszármazottai aztán több mint 150 évig meghatározzák a településnek a képét, az Icsiek pedig már ugye az újkornak az időszakába tartoznak. Ha a települést szeretnénk nézni, ugye ma gyakorlatilag a Vázsonyi vár az, ami meghatározza a modern településnek a központját. Ez a középkorban még nem volt így. A plébánia templom körül helyezkedett el a valamikori faluközpont. Itt a Pazirik Kft-nek a rekonstrukcióját látjuk. Kisebb hibákkal én bele tudnék kötni, de ezt most nem fogom ezt megtenni. De a magát azt jól látjuk, hogy a középkor korai és késői időszakában nagyon jól értelmezhető az a súlyponteltolódás, ami igazából a végvárrendszer kialakulása miatt jött létre. És ugye ehhez képest Kinizsi által alapított kolostor pedig még inkább nyugatabbra, délnyugatra helyezkedik el a falu központtól. Ez a kolostor az, amelyet gyakorlatilag már a 19. században felfedeznek, Rómer Flóris is jár a helyszínen, ő az, aki elkezdi szorgalmazni azt, hogy hát a helyiek ne hordják már el a köveit. Ugye a pusztulásának az előzményei annyi, hogy 1552-ben, mikor Veszprém elesik, akkor a helyi főurak, a devecseri csoronok és igazából a vázsonykői horvátok is amellett döntenek, hogy felrobbantják ezt a kolostort. Ugye itt ezen a képen már felrobbant állapotában látható, és a kolostornak a köveiből erődítik meg gyakorlatilag a középkori udvarházat, amiből aztán ténylegesen egy, hát relatíve egy modern végvár kiépül. Ugye ez a kolostor ebben a formájában elpusztult, és így a 19. századig romjaiban állt. Ugye 1708-ban Kinizsi sírját feltörik, a láncinge és a pallosa bekerül a Nemzeti Múzeumba a későbbiek folyamán, és innen indul el gyakorlatilag a Kinizsi kutatás, de jelenleg ezt a részt most nem szeretném bolygatni. Most magáról a kolostorról még annyit, hogy gyakorlatilag egy érdekes helyszínnel állunk szembe, mert hogyha nagyon szeretnénk ragaszkodni a középkori hagyományokhoz és a remete életmódhoz, akkor nem feltétlenül ide képzelnénk el szerintem egy kolostort. Itt sokkal nagyobb szerepe van már itt a 15. század végén, 1483-ban Kinizsi temetkezési helyül szánja ezt a kolostort, és sokkal inkább már egyfajta ilyen kisvárosi közegben alapítja meg ő ezt a kolostort, és ezért is van gyakorlatilag a város szélén. Az egy másik kérdés, hogy a ma is létező temető az milyen viszonyban állhatott a korszakban, tehát hogy a középkori vagy késő középkori temetkezési hely az gyakorlatilag itt megmaradhatott-e, hiszen tudjuk, hogy a kolostornak a területén, tehát szűken értelmezve a templom területén késő árpádkori sírokat ismerünk, és ezeket feltárta Éri István. Azt is tudjuk, hogy már Éri megfigyelései alapján is, és itt a légifotókon is jól látszik, hogy ezt a kolostort relatíve erődítették is, illetve sáncolások láthatóak a környezetébe, hogy ez mennyiben inkább egy középkori kerítés vagy elkerítést, és mennyiben mondjuk a végvár időszaknak a terméke, ezt nagyon nehéz így sánc átvágása vagy kutatása nélkül eldönteni. Minden esetre azok az épített maradványok, amiket itt ismerünk még felszíni nyomokból, azok jól illeszkednek ehhez. Ugye itt a kolostortól északra található kör az a kolostornak a kútját jelöli, a templomtól délre található kisebb kör, ez egy olyan épületrom, amely gyakorlatilag funkcióját nem ismerjük egyelőre. A nagyobb
Karika pedig ugye a Szántóföldön, már Lackó Dezső még a század elején megfigyelt itt olyan épülettörmeléket, amely akár a kolostorhoz tartozhat, akár egyéb épületek maradványaira is enged következtetni. Hogyha nagyobb léptékben néznénk meg a kolostornak a területét, akkor látható, ugye, hogy maga Vázsonykő, ugye a vár körül létrejövő település, ez gyakorlatilag egy ilyen legyezőszerűen növekvő település, tehát tényleg egy ilyen városi képet mutat, ettől nyugatra találjuk a kolostort. Az útvonal pedig ugye délnyugat felé Leányfalunk keresztül, ahol szintén egy középkori templomrom áll a mai temető területén. Szintén megtalálható ugye Vázsonyban a középkori templomot éppen Kinizsi építeti át és újítja fel. Szent Erzsébet kolostorról pedig, mint egy tálodi kolostorról már ma hallottunk és láttunk képet. Ugye itt érdekes éppen az az időszak, amikor a tálodi pálosok hát átadják a kolostort ugye ferenceseknek. Itt nem egyértelmű, de szinte biztosra vehető, hogy Kinizsi igazából a tálodi pálosokat hívja át, és új alapítással hozza létre az új kolostort, de itt is el lehet esetleg gondolkodni az uralkodóhoz való lojalitáson, hiszen ugye maga Vázsonyt egy az egybe Kinizsi ugye Mátyástól kapja meg, tehát és tudjuk jól, hogy az ő viszonyuk az milyen volt ebben az időszakban. Hogyha a régészeti kutatásokra utalok a egykor és ma, akkor az 1900-as évek legelejére kell ugranunk. Mondanám azt, hogy egyfajta közösségi kutatásként indult ez, hiszen egy kanyarójárvány miatt Németh Gábor plébános összegyűjtötte az akkor iskolában nem járó diákokat, és kivitte őket a kolostorhoz, hogy akkor tartalmasan teljen az idő, és a szentély területét, hát sajnos nem régészeti módszerekkel, illetve nem modern szemléletnek megfelelően tárta fel, viszont neki sikerült ugye a ma is ismert sír építménynek, a tumbáknak a vörös márvány töredékeiből jó párat találni a szentély területén, és ebből egy kis rajzos dokumentációnk maradt is igazából a História Domusban, amit aztán Éri István át tudott dolgozni egy kiváló jelentéssé gyakorlatilag. Ez volt a 20-as éveknek a terméke, de valószínű, hogy ekkor már több ilyen kincskereső kutató nekiállhatott a területnek, hiszen maga a rom terület az egy látványos dolog volt még a 19. században is, már amennyire ugye, ha az előzőekhez képest mondjuk, akkor mindenképpen, ugye láttuk itt Szala megyében, hogy milyen lehetőségek vannak, vagy voltak, itt más a szempont. Ugye itt a feltárás előtti állapotokat látjuk, tehát ez az 50-es évek közepén járunk, és ugye 59-ben a kolostornak a főtömege az ugye ebben a formájában nézett ki. Tehát gyakorlatilag, ami ma ilyen térdig felfalazott állapot, az mind-mind 1959-60-ban jött létre, alapvetően minden a föld alatt volt, és ez az ásatás, Éri István ásatása, el is mondja a jelentéseiben, hogy gyakorlatilag a műemléki helyreállításhoz kapcsolható egy az egybe. A szempont az a falaknak a meghatározása volt, illetve a műemléki szempontokat vették figyelembe. Ugye ez nagyon jól illeszkedik ahhoz a Balatonfelvidéki 50-es, 60-as éveknek a hullámába, amikor gyakorlatilag minden település, ahol volt egy középkori rom, annak nekiálltak a műemlékesek. Kicsit benne van ez a szocializmusnak a kirakata is, mint a Balaton felvidék, illetve a Balatonnak ugye a nyugati turisták felé tudtak valamit mutatni. Ennek az az egy hátránya van, hogy az egyik projektből Éri a másikba esett bele, és gyakorlatilag nagyon kevés olyan munkáját ismerjük, ami többé-kevésbé befejezett volna. A Vázsonyi Vár volt egyrészt ilyen, amit ugye 18-ban
én is folytattam, aztán ugye most a felújítás megint megtörtént. Itt gyakorlatilag megint mondhatnánk azt, hogy a kolostornak az akkori feltárása után ma ismét szükség lenne egy állagmegóvásra, mert rettentő állapotokban vannak a falak. Tehát itt láthatóak az 50-es éveknek az ásatásai, és itt láthatók azok a leletek, amit most mondjam ilyen csúnyán, unos-untalan mindig ismétlünk és mindig előveszünk, hogyha ha szeretnénk ezt a témát, a pálos rendnek az anyagi kultúráját a 15. században bemutatni. Megjegyzem, a nagyvázsonyi kolostor ehhez kiválóan alkalmas, nagyon reprezentatív és látványos leletanyaggal bír. Viszont ez a 100 néhány lelet az, amit már nagyon sokszor feldolgoztak, legutoljára Nagy Anna szakdolgozó Vég András tanítványként dolgozta fel ismételten ezt a leletanyagot A-tól Z-ig, és újra elő tudtuk ezt venni. Viszont ezt ismételjük újra és újra, és nem tudtuk, hogy így mondjam, hogy a nagyvázsonyi pálos kolostor az rejte még valamit. És éppen ezért kezdődött el gyakorlatilag egyfajta hitelesítő tervásatásként a hét elején az új ásatás. Két szelvényben jelenleg 60 négyzetméteren ásunk, de szándékosan kisebb léptékben, mint ahogy az eredetileg megtörtént. Ugye ez részben kapcsolódik a kinizsi kutatásunkhoz, illetve benne van az, hogy a geofizikai módszerekkel, tehát roncsolásmentes módszerekkel esetleg a kolostor udvarnak a részleteit még tudjuk lokalizálni. A baloldali két képen látható a mostani két szelvényünk, a jobb oldalin pedig a Szent István templom kertjében tavaly és a tavaly előtti években végzett feltárásunknak a szelvényei, eredményei látszanak. Ugye a Kinizsinek a jelenleg bemutatott tumbája van még itt a képen, illetve még egy kép a tavalyi ásatásról. Ugye a makett a templomon belül. Itt annyit érdemes elmondanom de nem csak a marketing értékét használjuk Kinizsipálnak, hogy így mondjam, hanem azt a részletét is Éri Istvánnak. Ugye ő volt az, aki 59-ben feltárta a két sírhelyet teljes valójában, és a falazott sírokat megtalálta, és mindenhol jelentéseiben leírta, hogy nem talált semmit. Tehát Kinizsi nincs meg. Viszont sok-sok évtizednyi hallgatás után a raktárunkban mégiscsak bekerült egy antropológiai anyag a kinizsi sírból, ami Éri István saját kezű jegyzete volt benn, és nem tudjuk, hogy miért tette ő ezt el. Viszont azt tudni kell, hogy a többi sírt és többi maradványt, amit a templom területén talált, azt mindet visszatemették egy közös sírba, kivéve ezt az egy igazából szorványcsontként előkerült antropológiai anyagot, amelyet odaadtunk antropológusnak. A vizsgálat az kimutatta, hogy egy felnőtt, jó fizikumú férfiről van szó. És itt, ami a következő lépcső lehet számunkra az azonosítás tekintetében, és valószínűleg ez az, ami Éri ugye nem tudott megtenni, hogy olyan kormeghatározást tudjunk végezni a csontokon, amely esetleg közelebb vihet bennünket, hogy ő megtalálta-e akár Kinizsi Pált, avagy mégsem. Ugye ezt annyiban tudjuk mi a tudomány oldaláról megközelíteni, hogy van neki egy olyan állítása, mármint Érinek, hogy a kolostor alapítás után, tehát a 15. század legvégén, 16. század elején a kolostorban nem temettek senki mást, csak a két főurat. Ezt gyakorlatilag, ezt az állítást nekünk hitelesíteni kellene, hiszen ugye talál további sírokat, de az mint az ő megállapítása szerint árpádkoriak, így, hogyha ha ezt tényleg tudjuk bizonyítani. Ez a 200-300 év különbség, viszont a kormeghatározással, a modern meghatározási lehetőségekkel talán kieszközölhető, kiküzöbölhető, tehát le tudjuk szűrni, hogy itt tényleg kivel állunk szemben. Tehát van egy ilyen oldala is az új
kutatásnak, amellett, hogy gyakorlatilag tényleg hitelesíteni tudjuk azt, hogy mi az, ami Éri István után, illetve a 60-as éveknek a műemléki helyreállítása után megmaradt. Egyelőre rettenetesen kevés leletet tudok mutatni, bár hozzáteszem, hogy ez az a leletanyag, ami ugye tetőcserép, padlótégla, töredékek, néhány mázas kerámia, illetve egy nagyon aranyos lábnyomos tetőcserép, azért csak úgy mutatóba lett, de a következő hét lesz gyakorlatilag az, amikor a régészeti rétegeken, régészeti rétegekbe tudunk már haladni, tudva azt, hogy Érinek volt egy olyan sajátossága, a várban is én ezt tapasztaltam, hogy ő mindig megállt egy értelmezhető rétegen, általában ez egy késő-középkori réteg volt. Azt néhány helyen átmetszette ugyan, de alapvetően az egy rétegen megállt, és mindent legyalult ahhoz. Tehát, hogy van egy ilyen problémája a dolognak, hogy 59-ben ő a piros vonalakkal jelzett kutatóárkokat biztosan elvégezte, tehát azokat hozta létre, hogy ez Nagy Anna munkáját dicséri ez az alaprajz, amit a dokumentációból ki tudott szűrni, és ehhez képest a többi réteget azt ő csak hozzávéste, vagy hozzányesték, és nyilván a leleteket meggyűjtötték menet közben. De ehhez képest nem tudom megmondani azt, hogy gyakorlatilag a kolostor területe milyen módon, hány százalékba, vagy milyen mértékben lett egyáltalán feltárva. Úgyhogy itt most ilyen szúrópróbaszerűen, ugye idén két szelvényt jelöltünk ki, az egyiket a klauzúra területén, a másikat a templom szentélyének területén, szándékosan ott, ahol tudom, hogy talált Éri sírokat, megnézve, hogy ahhoz képest milyen mértékben tudunk még újat mondani, és a jövő évben pedig további két szelvényben szeretnénk majd a kutatásokat végezni. És magáról a kutatásra kicsit ugye az utolsó diával, hogy ki is a Fekete Sereg Ifjúsági Egyesület. Róluk el kell mondani, hogy egy nagyvázsonyi egyesület, akik külföldi önkéntességgel foglalkoznak, és a tavalyi évben 16 országból hoztak 30 önkéntest, az idei évben pedig 10 országból 16 önkéntes van velünk, ami azt jelenti, hogy ők adják a fizikai erőt a társatáshoz, mi pedig, a Lackó Dezső Múzeum pedig a szakmai vezetést, irányítást biztosítja a teljes feltárási adminisztrációval együtt természetesen. Tehát ilyen értelemben a közösségi régészetnek ez egy ilyen más oldalról megközelített, de úgy érzem, hogy egy nagyon jó példája, amikor van egy olyan egyesület a helyben, akinek igazából, aki nézi azért, vagy figyeli minden kívánságomat gyakorlatilag, hogy mire is van szükségünk, hogyan tudjuk ezt megcsinálni ahhoz, hogy az ő álmuk gyakorlatilag megvalósuljon. Úgyhogy így ebben próbálunk mi előrelépni, hozzátéve mindazt a további velejáróját, hogy az ásatást az alapvetően nyitott, tehát bárki folyamatosan csörög a telefonom, vagy a kollégáké, hogy holnap után jöhetek-e, és ami érdekes számunkra, hogy nem Nagyvázsonyból, hanem Balatonfüredről, Veszprémből, Székesfehérvárról, meg a világ végéről jönnek önkéntesek, mert nyilván ilyen értelemben kinizsi egy húzó név, és nagyon jó érzés ezt is megtapasztalni, hogy az ország másik végéből is drukkolnak nekünk. Hozzátéve mondjuk azt, hogy intézményként nekünk azért sok-sok más szempont adott esetben még azt mondom, hogy fontosabb is, mint az, hogy most Kinizsi Pál maradványait megtaláljuk. Tehát ezért nagyon sok szából tevődik össze az, amit akár a médiából, akár innen-onnan leszűrhet első ránézésre az ember. De minden esetre a köszönet az Egyesületnek is, és önöknek is a kitartó figyelemért. Köszönöm szépen!